Valójában persze nem birtoklod önmagadat, de most le kellene mondanod arról az énről, amelyet mások véleményei alapján teremtettél. Ezért olyan félelmetes elindulni befelé. Minél mélyebbre merészkedsz, annál kevésbé tudod, ki vagy. És mindez azért, mert ha az önismeret útjára lépsz, mielőtt célba érnél, meg kell szabadulnod az énről alkotott minden elképzelésettől. Egy szakadékhoz érsz, egyfajta nem léthez, senkivé válsz. Tökéletesen elveszetten állsz, mert minden eddigi tudásod jelentőségét veszti, az igazságot pedig még nem ismered. Osó. Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Amikor azt hallod, hogy tantra masszázs, jóni masszázs, akkor bizonyára rémlik valami, de pontosan nem emlékszel, hogy mi is volt az. Vagy pontosan mit jelentenek ezek a szavak. A társadalomban nagy az ellenállás a szexualitással kapcsolatban, illetve az intimitással kapcsolatban. Az elavult egyházi dogmák a mai napig ott élnek az emberekben elfojtásként. Így tabuként kezelik a szexualitást, az intimitást, az érzékiséget. Ennek következményeként a kapcsolatokban akadályozó tényező az intimitásban, a szexualitásban, a meztelenségben, az érzékiségben, hogy ezek ott vannak az emberekben, ezek a folytó, gátló érzések. A következő videóban szeretnék néhány olyan kérdésre válaszolni, ami a tantra masszázsal és a jóni masszázsal kapcsolatban felmerült a munkám során. Fogadjátok szeretettel! Mi a tantra masszázs? A tantra masszázs egy finom, érzéki testmasszázs, mely támogatja az önszeretet fejlődését. Az önszeretet a boldog élet legfontosabb alappillére. Miért kell meztelenre vetkőzni? Amikor otthon belemerülsz egy kád illatos meleg vízbe, akkor miért nem ruhában vagy fürdőruhában teszed? Bizonyára a tisztálkodáson felül jó érzések váltódnak ki benned a víz melegétől, bőröddel való érintkezésétől, csiklandozásától. Én nem vagyok képes meztelenre vetkőzni, fürdőruha lehet rajtam. Igen, van olyan masszázsunk, mely a tantra masszázs elemeit hordozza, de közben lehet rajtad fürdőruha, ez az érzéki lélekérintés. Mi az a lelki blokk, érzelmi elakadás? Ezek emlékek, melyekre emlékezünk, hogy elsüllyesztettük a tudatalattinkba. Minden emlékhez valamilyen előjellel egy érzést kapcsolunk. A negatív emlékek általában fájdalom, veszteség, félelem vagy meg nem értés okán tárolódnak. Esetleg harag, düh is lehet bennük. A meg nem értés azt jelenti, hogy az emlékek keletkezésekor nem tudtuk feldolgozni, értelmezni, megoldani az adott helyzetet, amibe kerültünk. Ezek a negatív emlékek a lelki blokkok vagy érzelmi elakadások. A tantra masszázs hogyan oldja fel ezeket a lelki blokkokat? A tantra masszázs fokozatosan egy emelkedett tudatállapotba visz. Az érintés, simogatás élménye
orgazmus közeli vagy mini orgazmusos érzetekhez segít hozzá. Így a tudatalattidban egy új állapot alakul ki. A lélek folyamatai hatni kezdenek a tudatalattira, és felszabadítják a blokkokat, nehezékeket, nehézségeket. A felszabadult emlékek, képek vagy érzelmek formájában tudatosulnak. A tudatalattiból így egy-egy masszázs során számos blokk oldódik és távozik. Ezáltal a megkönnyebbülés érzés, a gyönyörérzések, az orgazmus különböző szintjei együttesen emelik a szeretet, önszeretet, fokozatosan emelkedő folyamatát. Így intenzív boldogságot vált ki ez a masszázs. Azon kívül az összes önszeretet folyamat az öngyógyítást is aktiválja. Tehát öngyógyítás is lezajlik ezen közben. Mi a jóni masszázs? A jóni a nő nemi szerve. Gyakorlatilag a vulva és a hüvely együttes szanszkrit elnevezése. A jóni masszázs a sokban hasonlít lelki folyamatait tekintve a tantra masszázshoz, amit sokszorosan intenzívebb az orgazmus állapot megélése és sokkal mélyebb a lelki elakadások oldása és elengedése, illetve picit másabb jellegű blokkokat old, mint a tantra masszázs. A jóni masszázs tehát egy tömör gyönyör. Akár így is fogalmazhatunk. Azonban a mély lelki blokkok, érzelmi elakadások, a szexualitás, gyermekvállalás területéről származnak legnagyobb részben a jóni esetében. Vagyis a zaklatás, erőszak, abortusz elfojtott érzései, emlékei itt tárolódnak jellemzően ezen a testájon. A masszázs során ezek feloldása tudatalatti vagy tudatos tudatszinten is nagyon intenzív lelki folyamatokkal jár. Számos esetben a háti csomókhoz, meghúzódott izomkötegekhez teljesen hasonló képletek alakulnak ki a hüvely falában, melyek masszírozása fájdalommal jár. Ezt a területet ki lehet hagyni, ha a fájdalmat el akarjuk kerülni. Az izomcsomók masszázsának kihagyása nem struc politika? De valamelyest az. Ezzel több lelki elakadás feloldása tolódik, vagy kerül halogatásra, kikerülésre. Ezek ameddig ott vannak, addig növelik a lelki terheket. A fokozatosság elve alapján, aki komoly tudatossággal bír, az az első alkalommal kihagyhatja ezt a szakaszt, amellett, hogy meg tudjuk nézni, mennyire sok van belőlük, amelyhez az első alkalom után 2-4 esetben havonta el kell járni a masszázsra. Ha én kihagynám a fájdalmas részeket, így biztos a gyönyör és az orgazmus, ugye? Természetesen ki lehet hagyni. Minden esetben a tantra masszázsal vagy tantrikus masszázs elemekkel kezdődik a masszázs, ami egy emelkedett tudatállapotot és orgazmikus testi érzést eredményez. Kérés esetén a tantra masszázs a jóni masszázsal fejeződik be. Ha nem volt még orgazmusod, akkor ezt én sem fogom tudni elérni nálad. Ha nagyon magas szinten van az a küszöbb tudatállapot, amikor kellően feloldódsz, és át tudsz lépni rajta, akkor is kicsi az esélye az orgazmusnak. Ha viszonylag könnyen feloldódsz, akkor egy vagy több orgazmusod is lehet. Én nem vagyok spirituális, semmit nem tudok ezekről a dolgokról. Így én másképpen élem meg a masszást. Valójában nem. A masszázs élménye és jótékony lélekoldó hatása ugyanúgy működik mindenkinél. Annyiban más veled a helyzet, hogy egyes folyamatok hátterét nem tudom pontosan elmagyarázni. Például érdemes tudni, hogy a tantra masszázs intenzíven ébreszti a szakrális csakrát, amit szexcsakrának is neveznek. Ezáltal a szexuális vágy, a gyönyör, az örömérzet és az ehhez kapcsolódó testi-lelki állapot megemelkedik. Ezért is szükséges a jóni masszázs előtt a tantra masszázs. Azonban a szakrális csakrában felgyülemlő energiákat elkezdjük a szívcsakrába irányítani, áramoltatni. Ezzel csökken az izgalmi állapot, de nő az önszeretet, a lelki befogadás, a boldogságérzés. A tantra masszázs tehát a szeretet, a boldogság, a lelki könnyebbség segítő folyamatait támogatja.
Ennyi sok jó dolog után már gondolkodókba esek, hogy mégiscsak vállalom a meztelenséget. Szerinted? Amikor nőgyógyászhoz mész, ott 5-10 percre vállalsz egy hasonló élethelyzetet, csak hogy óriási különbség abból a szempontból, hogy a dokinál bugyít le, és már benned is van. Ám nálam az is hosszabb idő, mire meztelen leszel. Minden esetben egy szertartással készítelek fel arra, hogy elfogadhassd a meztelenségedet előttem. Nem rögtön ruhalevétellel indul a folyamat. Az önszeretet egyik fontos kezdő lépése saját meztelen testünk elfogadása. Mi van akkor, ha nekem sok lelki blokkom van? Ez esetben többször érdemes hozzám eljönni, amint már korábban említettem. A masszázs intenzív utófolyamatai 7-10 napig tartanak, de teljességében 21 napig tart az utóhatás, így 2 masszázs között legalább 21 napnak el kell telnie. A hüvely falában még található fájdalmas terület addig erősen javallott a rendszeres masszázs. Ha minden megvolt és nincs fájdalom, lelkiblokk, akkor évente 2-4 alkalom célszerű. Tehát fél évente, negyed évente eljönni. Ha ilyen jellegű gyönyörre vágysz rendszeresen, akkor pedig havonta is javaslom, hogy eljárjál. Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.